11 éves nagy álmokkal él, kézilabda pályán mindig célba ér. Fut a labdával, soha nem fél, a meccs közepén csak a győzelem él. Van egy kis plüss lovacskája otthon, mindig vele alszik minden álomban. Kicsi barát, de sokat jelent, minden nehéz napot boldoggá tesz. Suliba jár, de nem a tanulásért, hanem a haverokért, a nevetésért. Minden szünet egy új kaland, velük együtt gyorsabban szalad az idő. Ez Edvard világa, fénylik az estem minden utcában. Kézilabda, álmok, mozgó fények, táncol az élet, amit csak élek. Alex mindig ott van mellette, Oliver a tesó együtt minden este. Plüss kis ló a szívében él, Edvard világa soha nem ér véget.